Csodáltam a hangodat, és az Aliszka hangját is mindig csodálom. Nagyon, de nagyon sok örömöt adjatok az embereknek ezzel a talentummal, amit kaptatok, ezzel a szépséges hangotokkal. Köszönöm, köszönöm, Aliszkán, minden köszönöm. Drága csillagom, nagyon köszönöm ezt a csodálatos csodát. Drága Anna Bellám, puszilak, mindent köszönöm, Szabolcs, puszilak, Maja. Na, segítesz nekem tartani a virágokat? Most a tiédet elveszem, a másikat köszönöm. Drága Majám, köszönöm. Dalida király, szervusz, Dalida király. Uram Isten, finomság, gyönyörű csapon, zsombor és virágszállam, nem virágszállamat hoztatok, hanem egy teljes zsombor. Mindent köszönöm. Rékácska, ez a kompozíció, hogy az én szüleim mennyi virágot kapnak már a délután, Szentgotthárd lábadon, azt most mindeknek megköszönöm, de mind ők kapják meg ma. Köszönöm, minden köszönöm. A szorgalmadat is köszönöm. Elfordult, elvileg. Köszönöm, nagyon szépen köszönöm. Micsoda szépséges. Köszönöm. Igen, köszönöm. Kristófom, szervusz, gyönyörű, szépséges virágszás. Soma! Köszönöm. Manocska!